A pusztaírókat gyönyörűen előre megy. Sikertelen földövés. Lehet látni, az Andris szájában van egy kari, az egy kis normál nézőjelben, és ugye mind a két szükség van. Azzal tudja tanni a lovat. Ugye a másik, az ellenfél lovát azzal ütünk tilos, de a lovát ugye biztathatja most kereteken belül. És mereszte rámegy a ledobóra, nem sikerül betenni, nagyon szépen blokkot az eljátékos. Ugyan becsúsztak elé, bevágták, és nagyon jól testre lezárt az útját, hogy ne tudja a ledőkör beletenni a bábúját. Hopp, egy nagyon szép meg volt Andris rész.